Nézd csak! Aztán meséld el holnap, te láttad, hogy a Mikulás tényleg a csizmába hozza az ajándékot. Még nézd csak, figyeld a Mikulás bácsit. Azt a mindenit neki. Menj oda, nézzed meg, hogy jó csizmába tegye. Nézd meg, mondd, hogy... Szaladj oda. mondd, hogy Jó melyik a te csizmába csizmád. tettem? Ez is jó szerintem, és ez is jó. Hát ez cipő. Jó, Ez így megfelel? Nem Jó lesz? felel meg. Nem felel meg. Inkább ide teszem. Most már jó? Lana, menj oda te is, mutasd meg, hogy hol van a kis szandálod. Mutasd meg. Mutasd meg, hogy hol a topán. Na, melyik hol a a jó hely? topán? Lana, hol a topánod az ablakban? Nézd csak, a földön keresi. Lana, hol a topán? Nézd csak. Inkább abba tegyem csillagom. Lana, melyik a te topánod? Az a te topán? Akkor oda teszem. Már is. Uhú! És megérkezett az ajándék a helyére. azt a mindenit Mi felreló. van a topánban? Babatyárja. Szaladjatok oda anyjához, hallgassátok meg. Hull a fejhes fehér hó, jöjj el, kedves tél-apó. Minden gyermek várva vár, vidám ének hangja száll. Van zsákodban minden jó, piros alma mogyoró. Jöjj el hozzánk, várunk rád, kedves öreg télapó. Tapsoljátok meg a télapót, hát ez nagyon szép volt. Elhoztam nektek ezt az éneket is, meg még egy éneket is. Talán ismeritek. Télapó így van, ó, ég a cipője, leng a szakálla. Zsák, zsák, teli zsák, piros alma arany ág. Két szarvas húzta, szán repítette, gömbölyű zsákját, 100 fele vitte. Zsák, zsák, teli zsák, piros alma, arany ág. Nekkel is készültem, ajándékkal is, Húha! de hadd kérdezzem meg tőletek, főleg tőled, nagyfiú, vajon egész évben jól viselkedtél-e? Mindig szót fogadtál-e anyának, apának? Fotót vedd el. Na beszéljétek csak meg ezt a dolgot. Nem, hát neked kell válaszolni. Igen, Mikulás tőled bácsi kérdezem, tőled kérdezi. nagyfiú. Nem? Igen? Igen vagy nem? Na, mondd csak el nekem nyugodtan. Nem emlékszek a Jánomi, amit neked kell elmondani. Néha szoktál picit csibészkedni? Csak néha és csak picit, igaz? Igen. Akkor jó. De nem komolyan gondolod, mert nagyon szereted anyát is és apát is. Ugye? És csak időnként szoktál, hát egy kicsit nem szót fogadni. De egyébként mindig szeretnéd megcsinálni, amit ők mondanak, igaz? És a legfontosabb, hogy nagyon szereted őket, te is nagyon szereted őket, igaz? Jól van is. Na látom is. Hadd kérdezzem meg, megtennétek el azt nekem, ide belecsücsültök az ölembe, mert látom, hogy dolgozik a fotómasina. Hogy megörökítsem benneteket, hogy itt ültök az ölemben. Hogy eljött Belecsücsültek? hozzánk a Mikulás, nem mindenkihez jön el. Bizony. Na, így. Bizony, Akkor van ajándék. Hát Ide gyere, Lana is csücsülj az megy. ölembe. Lana is megy. Ha mész te, akkor megy ő is. Menjél, Lana. Menjél nyugodtan. Mikulás bácsihoz. Gyere, gyere. Túl Sőt, még egy kis segítséget is kérek. Az lesz a legjobb. Akkor csak állj oda. Anya ölében ülünk.
És anyával együtt csicsilünk ide, Odaülünk. és akkor nem lesz sírás-rívás. Nézd meg a Mikulás bácsinak milyen csörg. Meg is simogathatod a szakállamat. Hú, Igor, megnézed te is a Mikulás szakállát? De jó. Nem mered? Elég igazi. Mikulás bácsi szereti a gyerekeket itt. Így van. Szuper, meg vannak a jó Nagyszerű. Nagyon jó. És egy számcsengőset is fogok nektek énekelni. Számcsengőse. Gyertek ide. Énéből fölzengő, csing-ling-ling számcsengő, számcsengő, csing-ling-ling, télöbb lén táboring, földobban két nagy ló, kop-kop-kop, nyolc patkó, kop-kop-kop, csöntzsákból hangot lop. Csöntzsákból hangot lop. Szétmálló hangerdő, csing-ling-ling száncsengő, száncsengő, csing-ling-ling, télöbb lén táboring, földobban két nagy ló, kop-kop-kop, nyolc patkó, kop-kop-kop, csöntzsákból hangot lop, csöntzsákból hangot lop. Erről jut eszembe zsák. Hallottad-e, mit szokott a Mikulás a zsákjában cipelni? Na mi mindent szokott? Mit szokott? Akkor milyen levelek vannak? Na meg is nézzük. Ne szaladj el, gyere vissza! Ajándékokat szokott cipelni magával. Kell nézni még. Azoknak a gyerekeknek, akik jók, aranyosak és szót fogadnak, és te azt mondtad, hogy szívedből szereted anyát és apát, hogy te jó vagy, aranyos vagy, Jó. és néha szót is fogadsz, igaz? Te is, igaz, csillagom? Akkor megnézhetjük együtt, hogy mi van ebben a zsákban. No, akkor nézzük meg! De nem ám kicsi zsák ez, hanem óriási nagy. Szinte feneketlen nagy. Ezért ezt a sok mindent mind-mind nektek hozta a Mikulás. Nagy zsákban van kicsi zsák. Kicsi zsákban van sok finomság. Cukroddiót, magyarót, szőlőt, s ami jó. Minden. Ezt ide is teszem. Ez az egyik, amit hoztam nektek. És aztán itt a másik, amit hoztam nektek. Hát én Nagy zsákban, kicsi zsákban, még kisebb zsák. És itt vagyok én is rajta. Tessék parancsolni. De nekem szőlő kellett. Úgy Igen? hozott a Mikulás. Ott láttájátok. És itt a szőlő, pont tudtam. De pont itt láttam. És még mit hoz a Mikulás? Ez viszont Egy ilyen nagyot. Oda nézzetek! A Mikulás szájvát. Menj el, Lana, nézd meg te is! Csak meg mi van benne? Hú. Tessék parancsolni. Csoki is. Magyaró is. Narancs is. És mindenféle finomság, amit a Mikulás. Igi, ne ugrálj! No, nézzük meg, hát ha van még valami ebben az óriási nagy zsákban. Mit csinál a Mikulás bácsi? Ott még van valami. Vera. Jaj. Hát. Tessék parancsolni, hogy asszátok egészséggel. Kis süti, nagy süti, csokis süti. Kiürült a zsák, és most látom, hogy még egy csizma van ott. Én ezt oda is viszem. Nem is csizma, de mindjárt szandál. És bele is teszem. Hogy ez sem maradjon üresen. Vannak még üres csizmák? Mert abba is beleteszek mindent.
Remélem, hogy továbbra is nagyon rendesek lesznek. Remélem, hogy jövőre is kiteszitek a csizmát, meg a szandát. Úgy lesz? Ha ez így lesz, jövőre is jövök, csak akkor már nem ilyen pici leszel, meg nem ilyen pici, hanem ilyen nagy. És meg fogsz nőni, és továbbra is ilyen rendes, aranyos gyerek maradsz. Egy nagy pacsit kapok tőled el? Köszönöm! Tőled kapok el. Csap bele, Lana. Csap bele. Csap bele. Azt meggondoljuk még azért, egy kis segítséggel. Bátyó, segít. Majd a vátyó segít. Eljött az időm, mennem kell tovább, még nagyon-nagyon sok kisgyerek vár. Gondoljatok rám szeretettel, én is fogok sokat gondolni rátok, és egy utolsó dallal elbúcsúzom. Elhúztok, érezzétek jól magatokat, és nézzétek meg majd a fényképeket, ha nem hisztek a szemeteknek, meg a fületeknek, hogy erre járt a Mikulás. Ott van rajta egész életetekben, hogy tényleg én voltam az. Sziasztok! Csengő szó, csengés bongozó, kis szánunkkal a csengős csikó nagy vidámon fut. Csengő szó, csengés bongozó, kis szánunkkal a csengős csikó nagy vidámon fut. Szikrázik a hó, nevetésünk messze száll, és a kis csikó a szánnal meg sem áll. Tág a lélek, akár a láthatár, és jó kedvünknek hangjait a szél is tudja már, hogy csengő szó, csengés bongozó, kis szánunkkal a csengős csikó nagy vidáman fut. Csengő szó, csengés bongozó, kis szánunkkal a csengős csikó nagy vidáman fut. Szervusztok, sziasztok! Legyen szép napotok! Szia, Mikulás! Mikulás bácsi! Mindenkinek! Szia, Mikulás.